Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Református Gimnáziumban, Konsz Tibor elnök lelkészúrral beszélgetünk, hiszen javában zajlanak a felújításon. Mi minden történik most az iskolában? Szeretettel köszöntök mindenkit az iskolánkban. Ebben, ahol most állunk a gimnáziumban, egy nagyon jelentős felújítás van. Pontosabban nem is felújítás, hanem egy keopos pályázatnak a nyertesei vagyunk, és a teljes fűtés rekonstrukció, ami abból áll, hogy az összes korábban 20-30, sőt még lehet, hogy több éve beállított lemez radiátorokat a legkorszerűbbekre cseréljük. Emellett pedig a már lassan 40 éves nagy és korszerűtlen gáz kazánjainkat cseréljük le a legmodernebbre. Ennek a nagyságrendje nagyjából egy 60 millió forint. Ez történik most, természetesen akkor ezzel együtt, ami a festés, a radiátorok mögötti fal, ami lehullott, annak a visszapótlása, drive-it megoldással. Tehát egy nagyon jelentős felújítás van, és ez tulajdonképpen az első lépés, mert ki van egészítve egy másik modern, korszerű megoldással. Napelemeket telepítünk a tornateremnek a tetőzetére. Tehát így együtt kompletten az a célunk, hogy egyrészt a fűtésünk hatásfoka korábbi évekhez képest lényegesen, látványosan javuljon, másrészt pedig belépünk mi is a 21. századba, tehát ez a megújuló energiának a felhasználása. Nyilván anyagi érdek van, de a másik oldalról pedig valóban szeretnénk megfelelni a modern elvárásoknak. Ez valóban az első lépés, hiszen a továbbiakban pedig a nyilászárókat célozzuk meg, hiszen szeretnénk bent is tartani azt a hőt, amit megtermelünk. Erre, ha lesz pályázatunk, akkor mindenképpen szeretnénk belépni. Egyébként pedig ezen iskolán kívül azért van még mit csinálunk, hiszen a másik, az általános iskolában is megvannak a felújítások, ott is elsőrenden a falak állapotának a helyrehozatala, mert ott is azért a régi épületről van szó, salétromosodás megvan. És a Kálvin utca 5-ben pedig a tetőszerkezetet javítjuk, mert az az elmúlt években mutatta, hogy elég komoly veszélyforrás, hiszen a több évtizedes hőmérsékletváltozás, akkor a anyagoknak az elhasználódása az önmagában hozta, vagy önmagával hozta, hogy ideje most már hozzányúlni. Tehát a gerincem, kupcserepek, akkor megerősítése a héjazatnak, ez mind-mind most történik. Nyilván ugye ilyenkor tudunk csak hozzányúlni, és persze van még további tervünk, hogy azért a Kálvin utca 5-nek az udvarában is egy fejlesztést fogunk megtenni, hiszen ott a gyerekek számára szeretnék egy komfortos kis játszóteret. Elképzelhető, hogy ez csak az őszi szünetre lesz, de már most el kell kezdenünk a tervezését, tehát ebben vagyunk benne. A Kálvin utcai épületet belakták már, hiszen amikor tavaly iskolakezdés előtt beszéltünk, akkor még arról volt szó, hogy még csak a felét vették akkor birtokba a gyerekek, most a mostani tanévtől már minden tantermet használnak? Tulajdonképpen mindent fogunk használni. Eddig is használtunk, mert ha más nem, akkor legalább csoportbontásra föl tudtuk használni az addig be nem lakott termeket, de most a feljövő rendszer miatt azért elég nagy osztály számunk van, ezért most már használni fogjuk azokat is, és megmarad még az utolsó nagy terem a gyülekezeti használatra a nőszövetségnek. Az ilyen heti alkalmával, vagy éppen a rendkívüli alkalmával ne kelljen máshová menni, hanem ott van akkor egy elérhető közelségben, tehát ezt azért még mindig neki készítettük elő, és ők is fogják használni. Másik két épületben történik-e valami? Tehát a Csengős, azért sokan Karcagon csak Csengős iskolának ismerik a Kálvin 2-es épületüket, vagy a Varró utcaiban? Hát ott alapvetően inkább az atok jellegű pótlások vannak, javítások, ami látványos. Hát az a munkatársaink, akik a pedagógusok ugye elmentek szabadságra, de a technikai személyzet nem ment úgy el, vagy nem szoktak úgy elmenni. Hát nekik ezek a feladatok ki vannak adva. Ott, ha jól emlékszem, az volt talán egy nagyon fontos és jó dolog, hogy megcsinálták a könyvszár és a bejárat közötti részen. Ott van egy zöld terület, ami egy ilyen bokros,
azt szépen helyrehozták, kitakarították, csináltak egy kerítést, hogy azért a gyerekek ott balesetvédelmi okok miatt ne rohangáljanak, ott azért szúrós növények vannak, tehát összességében ilyen nem látványos, de azért hasznos dolgokat fognak csinálni. Már eddig is sok mindent megcsináltak, de még van hátra a nyárból. Épp ezt akartam mondani, azért még egy hónap van, tankönyvek esetleg azok mikor fognak kérkezni. Tehát egy picit a tanévkezdés, hogy mikor lesz a tanév, mitől, hány elsős osztály lesz, egy-két információt mondjunk el nézőinknek. Igen, a tanévnyitással kapcsolatban ugye az tudni kell, hogy mi azért annyira nem számoljuk a napokat visszafelé, mi mondjuk egy elsős gyerek, leendő elsős. Tehát nekünk a napi penzum elég ahhoz, hogy elfoglaljuk magunkat, majd ilyen augusztus 20-a környékén szoktunk úgy egyenesbe állni, akkor már mindenki ezzel foglalkozik, addigra a tanárok is visszajönnek. Hát amit el lehet azért mondani, hogy augusztus 31-e az a bizonyos vasárnap, amikor a tanévet elindítjuk. Délelőtt a giminek szokott lenni, délután pedig az általános iskolának a tanévnyitása. A gimiben is, meg az általános iskolában is 3 osztályjal indulunk. Pontosan a gimnáziumnál még azért gondolkodunk, hogy milyen megoldás lenne a legideálisabb, mert a beiratkozások és aztán, hogy lesz a visszajelzés és a szakképzés, ezek még teljesen nem kiforrott dolgok, hiszen itt azt mindenkinek tudni, hogy nem az általános iskola szint, egy gimnáziumnál, egy középiskolánál, akár az utolsó napokban is történhet változás, egy általános iskola sokkal stabilabb, ott biztos, hogy 3 osztályjal indulunk. Alapvetően olyan különleges nagy dolgokat azért nem tudunk elmondani. Végezzük a munkánkat, halad tovább, tehát a gyerek létszám az úgy néz ki, hogy nőni fog mind a két intézményünkben, és hát a tanári gárda is ennek megfelelően van kialakítva, tehát minden szakos ellátottságunk van. Esetleg még azt lehet elmondani, hogy természetesen azért a beiskolázásunknak a tervezése azért már most folyik, tehát amellett, és ezért mondom, hogy kicsit másképp működik az iskolai év, mint amit általában szoktak gondolni, tehát mi már a szeptemberi-októberi beiskolázással vagyunk elfoglalva, nem pedig a tanévkezdéssel. Azért egy picit beszéljünk, nem tudom, hogy mennyire van információ birtokában, hiszen bejelentették a ponthatárokat, és most a gimnáziumban vagyunk. Tudunk-e valamit arról, hogy a végzősöket hova vették föl, milyen visszajelzéseik vannak? Hát alapvetően csak jókat tudok mondani. Ami esetlegesen visszatérő probléma, az országos probléma. Tehát ezt azért hozzá kell tenni, hogy egy forrásban lévő rendszerről beszélünk. Tehát a továbbtanulás az mindig egy olyan probléma, ami ha és amennyiben az ember tudja, hogy mire kell készülni 4 év múlva, akkor is elég nehéz, de úgy, hogy mondjuk előtte való 2 évben változik meg, vagy éppen 1 évvel korábban, ezt általában nehéz korrigálni. Most erre mondom a példát, hogy ugye az, hogy emelt szintű érettségét kell, hát ki tudta azt 9-ben, hogy esetlegesen 12-ben azt kell. Azért ezek kemény dolgok. És ez országos, tehát nem csak úgy van. Éppen napokban hallottam, ugye országos szinten is ugye az a gond, hogy nem a megfelelő érettségét tették, és ezért nem vették föl. Igen, ez egy reális dolog. Nálunk azért talán ilyen jellegű gondok nincsenek, de ebből a turbulenciából azért adódhatnak problémák. De azt tudom mondani, hogy a döntő többségét azért ezek 90% fölött ezt mi teljesítjük továbbra is. Az megtörtént. Ami esetlegesen nem volt most sikeres, az pedig az előző évekhez kötődve azt tapasztaljuk, hogy egy éven belül korrigálódik, tehát tulajdonképpen mindenkit fölvesznek egy év intervallumban, tehát ez a 10%, ez nagyjából egy ilyen tartalék, ami egy év múlva fog majd realizálódni. Innen ebből az iskolából azért megfelelő irányokba mennek. Azt érzem, és ezt súlykoljuk is, tehát nem engedjük azért, hogy maguktól találjanak ki nagy dolgokat, azért igyekszünk segíteni a szülőknek is. Tehát azt a fajta elvakultságot, hogy olyan helyre adták volna be, amire eleve nem lenne érdemes, azt úgy látjuk, hogy nem tette meg senki, tehát mindenki a neki megfelelő irányba ment, és mondom 90% fölött van a továbbtanulásunk. Akkor mondhatjuk azt, hogy a realitások talajáról senki nem rugaszkodott el. Én azt kívánom, hogy
amit elmondott, az mind sikerüljön megvalósítani, hiszen ez az esős idő a tetőt egy picit azért veszélyezteti, de reméljük, hogy sikerül a mestereknek mindent időben megoldani, és jó tanévkezdést kívánunk Önöknek. Köszönjük szépen. Azt el kell, hogy mondjam, hogy maximálisan a terveknek és az ütem általunk meghatározott ritmusának megfelelően zajlanak a dolgok, tehát itt késésünk nem lesz. Kiváló főgondnokunk Szentes Alajos ennek a koordinátora, és strikt, erős szabályok vannak, és ez be lesz tartva, úgyhogy én teljes nyugalommal vagyok, és várom azt, hogy tényleg egy szép tanévkezdésünk lesz, legalábbis a háttér meg lesz, és ugye még annyit egyébként, hogy a tanévkezdés ez természetesen fontos, amit említett is a tankönyvellátás, ugye ebből mindig volt gond az átszervezésből. Itt az idén nálunk úgy látom, hogy nem lesz ezzel gond. Kiadtuk igazgatóhelyettesnek, illetve kiadtuk több embernek, hogy ezt a nyáron is kézben kell tartani, határidőket be kell tartani. És még egy érdekesség az egy zárójelben, hogy azt talán kevésbé tudják, vagy kevesen tudják, de akik benne vannak, azok örömmel vették, hogy a gimnáziumban azt vezettük be, hogy az éves teljesítménynek, amit az elmúlt évben letett az asztalra a diákunk, annak mi egyfajta pontozásos rendszerét kialakítottuk, és az igények alapján azt el lehetett dönteni, hogy valakinek esetlegesen azt a pontozást, amit mi felszoroztunk egy bizonyos összeggel, azt a tankönyvre fordíthassák. Tehát mi azt hiszem 40-50 diák választotta ezt, tehát mi beszállunk a tankönyvbe több százezer forint értékben, tehát ezzel próbáljuk honorálni a munkát. És ezzel együtt is summázva azt gondolom, hogy nem lesz gond az elindulással. Szeptember 1-én, amikor először jönnek a nebulók, a kicsik és a nagyok egyaránt, ebben már nem lesz hiba. Innentől kezdve a feltételek megvannak, ez már az ő dolgok, hogy mi hogyan használják ki, mert indul a munka, mi ezt keményen veszük, komolyan veszük, és ugye eredményorientáltak vagyunk. Már a nyári időnek a feltöltekezését szeretnénk látni viszont, úgyhogy ehhez kérjük az Isten áldását, meg persze a mi magunk elének a bölcsből használását. Egyébként meg köszönjük a megkeresést. Mi is köszönjük szépen.